Kövesd a Disney Playhouse legújabb műsorához a dzsungelélekhez vezető jeleket. Nos, mire várunk még? Egy labirincselően egyedi hely telistele elbűvölő új barátokkal. Hello! Ők azok, akik egyszerűen szeretnek együtt lenni. Akarsz velük játszani? Akkor indulás! A dzsungeléletben minden nap új kalandokat tartogat. Keressük az elázott kincset. És a te segítségeddel biztosan megtaláljuk a helyes utat. És ami a legjobb, mindenki jót mulat együtt. Dzsungelélet. Május 3-án hétfőtől a Disney Playhouse-ban a Disney csatornán. Is Rollifant, een nieuw vriendje uit de nieuwe serie Jungle Junction. Hi, ik ben Rollifant. Ik ben de sterkste en de blauwste olifant op wielen van de hele jungle. Ik geloof dat dit vraagt om wat Rollifant superkracht. Zo, er is zoveel te beleven in de jungle. Kom mee, daar gaan we leuke dingen doen. Jungle Junction. Elke zaterdag en zondagochtend. Seznamte se s novými kamarády v úplně novém seriálu Playhouse Disney Středo džungle. Podívejte, to je Bango. Ahoj, já jsem Bango. Jestli se potřebujete někam dostat, mám značku, která vás tam dostane. Stavím v džungli značky, aby všichni našli tu správnou cestu. Ahoj, Bango. Co to děláš? Hehehe, maluju nové značky, skútro. Pojďte se ke mně přidat. Moc rád vaši pomoc uvítám. Co pak tě to nikdy neunaví? Co mě? Ani náhodou. Tahle by se vám mohla líbit. Pochrčte s námi do Středo džungle. Úplně nový seriál. Středo džungle, nové díly každý všední